Magyarország vízrajzi és éghajlati adottságai miatt elsősorban vízimalmokat építettek hazánkban, a mai határokat figyelembe véve túlnyomó részt a Dunántúlon. Azonban az észak-magyarországi régióban is találunk még olyat, amely a kornak megfelelően mutatja be azok működési elvét. A kort különleges hangulatában idézi meg, amikor a látogató saját szemével láthatja a malomkövek által megörlött liszt elkészültét. Párházán vagyunk, a Párháza mellett folyik el a Bisó-patak. Szerintem a legtöbben nem is ismerik ezt a nevet, csak a környékbeliek. Nem messze ered a Nagymilic oldalában, egy olyan 10 kilométerre innen, és hát olyan nagy az esése ennek a kis pataknak, hogy a középkortól Fűzéren, Filkeházán és itt Párháza mellett is vízimalmokat hajtott meg. 4 vízimalmot ismerünk, legalábbis a történeti adatok 4 vízimalmot mutatnak ezen a patakon. Ez a helyszín pedig azért érdekes, mert valahol innen nem messze volt az a 2 vízimalom, ami még a Bisó-patakon volt, mielőtt a Bózsvába befolyt volna ez a patak, de aztán ez eltűnt, tehát nem őröltek már. 20. században már nincs nyoma. A ma magántulajdonban lévő vízimalomnak köszönhetően nyomon követhető a teljes liszttörlési folyamat. A szerkezet működés közben mutatja meg igazi erejét. Felülcsapó vízikereket lehetett alkalmazni, tehát 2 kerekű a malom. Korábbi századokban úgy volt, hogy 1 kerék, 1 pár követ vagy 1 bokorkövet hajtott meg, tehát így ugye itt 2 pár kő van. A 2 pár kőnek az az értelme, hogy ha elég a vízmennyiség, akkor egyszerre 2 kövön is őrölhettek. Ha kevesebb volt a víz, akkor hol egyiket, hol másikat ugye engedtek rá vizet. Illetve, ha mind a 2 kő működött, akkor meg lehetett azt csinálni, hogy nem ugyanarra a kőre öntötték fel kétszer az őrleményt, hanem egyik kövön levitték, ugye megdarálták a gabonát, és aztán azt a darált tették rá a másik kőre, ott finomra őrölték, tehát finom lisztet tudtak belőle őrölni. Az elkészült friss lisztből végül különböző ételek is készülnek helyben. A sütőház elengedhetetlen része lett a vízimalomnak. A hagyományos tüzelésű kemence adja meg a különleges ízvilágot a frissen sült ételekhez. A Sárospataki Megyerhegyi kőbányában olyan magas minőségű malomköveket bányáztak, amelyek méltán váltak a francia malomkövek vetélytársaivá. Ennek köszönhetően a malmok is kiváló minőségben tudták megőrölni a búzát. A vízimalmokat működtető molnárok a társadalomban elismerésnek örventek, sokrétű tudásuknak köszönhetően. Folytonosan változó szerep a molnár szerepe, hiszen ugye középkorban, amikor nagyon sok faépület volt, a malmok is fából épültek többnyire, a molnár az gyakorlatilag mindent kellett, hogy csináljon a malom körül, tehát megácsolta az épületet, megácsolta a vízikereket, az őrlő szerkezetnek a tartó részét, a kőpadot, úgyhogy a garatot, úgyhogy gyakorlatilag egy ilyen polihisztorként kell őt felfogjuk. Azon kívül ugye értenie kellett a kővágáshoz is valamilyen szinten. Aztán voltak olyan molnárok, akik tulajdonképpen malomácsok voltak inkább. Ők például hidakat építettek, hát ilyen kisebb átkelő hidakat, vagy kastélyokba, udvarházakba vitték őket, tetőszerkezetet ácsolni. A vízimalom rejtélyes, bonyolult és egyben csodálatos mechanika. Nem hiába hitték tudósoknak a molnárokat, akik nem csak a hihetetlen szerkezet működéséhez értettek, hanem annak javításához is. A molnárok iránti tisztelet, elismertség mutatja, hogy körbelengte őket a misztikum szelleme is. Ettől még inkább kiváltságosak lettek. Malomban a gabona miatt óhatatlanul patkányok előfordultak, és akkor ugye egyes vidékeken ugye a bűbájos molnárról beszéltek, hogy az valami kis varázslást csinált, és akkor a patkányok sorba álltak és elvonultak a malomból, és akkor hívták is a molnárokat, ha valamelyik háznál patkány volt, hogy onnan is vigye el a patkányt. De azzal együtt, ha majd megmutatjuk
a malomnak a szerkezetét, ami nem egy egyszerű szerkezet, tehát mondjuk egy lakóházhoz vagy egy gazdasági épülethez, amit a falusi gazdaember maga is meg tudott építeni segítséggel. Itt azért kerekek mozognak, fogak kapcsolódnak pálcákba, áttételek vannak, és azt a nagy több tonna súlyú követ megforgatják. Tehát ez mindig egy kicsit olyan misztikus volt az őrletők számára. A Molnár és a malom tulajdonos személye nem mindig volt ugyanaz. Azonban a malom birtoklása társadalmi státuszt is jelentett, közösség összetartó ereje volt. A malomnak van egy olyan szerepe is, mondjuk a középkor ez főleg jellemző, hogy ugyanúgy azilumként, tehát védett helyként fogták fel és alkalmazták, mint például a templomot vagy egy kastélyt. Aki oda bement, az erőszakkal onnan nem lehetett elvinni, kivinni. Úgyhogy ezt ki is használták, nem csak azért, mert mondjuk a falu szélén vagy az erdőben lévő malomba a betyárok előszeretettel ugye mentek, és onnan élelmet szereztek, ott fogták el őket a pandurok, ha sikerült, hanem ugye azért is érdekes ez, mert bizonyos helyeken, ahol nem volt közösségi épület, nagyobb közösségi épület, ott a malom alját használták arra, hogy összejöttek. A molnárok folyton tökéletesítették a malom gépezeteiket, ezzel is hozzájárultak a folyamatos technikai fejlődéshez. Ma Magyarországon reneszánszát éli a régi malomépületek részleges vagy teljes helyreállítása. Többségük múzeumként az ismeretterjesztést szolgálja. A természet és az emberi tevékenység együttműködésének egyik páratlan példája a Sárospatakhoz tartozó Megyerhegyen található, Tengerszem néven ismert egykori malomkőbánya. A 303 méter magas vulkáni eredetű hegy kemény kőzete kiválóan alkalmas volt a malomkőgyártásra. Már a 15. században is működő kőbánya volt a területén. A malomkövek fejtését és kidolgozását évszázadokon át hasonló technikával, szerszámokkal és kézi erővel végezték. A 19. század végén bekövetkezett termeléscsökkenés, majd a működés 1907. évi beszüntetése előtt a malomkőbányából átlagosan évi 300-450 malomkő került ki. Nagyon híressé tette Sárospatakot az itt bányászott malomkő. Ugye van egy olyan vélemény, amely szerint legalább annyira ismert volt a malomköveiről Sárospatak, mint a szellemi kulturális területen a nagy hírű református kollégiumról. Egy nagyon speciális kőzetről van szó, ami a vulkáni tevékenység eredményeként alakult ki, ez a riolit tufa, és hát a környező hegyek jellemzően ebből a kőzetanyagból állnak össze, és hát ez a kőzet ugye fejtés után kiválóan alkalmas volt különböző gabonáknak vagy terásványi anyagoknak az őrlésére, és nagyon kemény, szívós kőzet volt, és voltak benne apró likak, úgynevezett darásfészkek, amik szintén alkalmassá tették a malomkő kialakítására. Ma még több helyütt látszik egy-egy félbehagyottan kifejtett malomkő. Évszázadokon át hagyományosan kézi technológiával működött a kőbányászat, minimális állati erőigénybevételével, ugye repesztőékek, bányászékek segítségével fejtették a követ. Nem a teljes kőzetanyag volt alkalmas a malomkő kialakítására, meglehetősen sok volt a morzsalékos földes meddő, amit évszázadokon keresztül itt deponáltak a bányaudvaron. Ha most valaki ide feljön és különböző kis dombokat lát, amiket most már a növényekben nőttek, azok nem természetes úton alakultak ki, hanem a különböző évtizedekben vagy évszázadokban felhalmozott bányameddő ez, és hát az alkalmas kővel pedig szintén kézi erővel dolgoztak, tehát végig hagyományos technológiát, kézi technológiát alkalmaztak. A Megyerhegyi malomkőbányászat jelentősen meghatározta a régió életét is. Középkorból kevesebb adatot ismerünk, de a koraújkorból már számos olyan adatunk van, ami az itteni legényekre, mesterekre, bányagazdákra vonatkozik. C-be tömörültek a malomkőbányászok, az 1740-es évekből maradt fönn az első ismert C-levél, de valószínűleg ettől korábbi dokumentumok is léteztek már, és nagyon nagy hatósugara volt ennek a bányának, tehát nem csak helyi, illetve regionális szintet fedett le, hanem országos területekre, nagyon távoli vidékekre is szállítottak innen malomkövet, tehát egy teljes iparág
települt erre rá a középkortól kezdődően, és itt valóban vitte Sárospatak jó hírét és az itteni mesteremberek jó hírét. A hátrahagyott bányában lassan átvette a természet az uralmat. Így jöhetett létre a helyi sajátosságként elnevezett tengerszem is. Ez tulajdonképpen a bányában összegyűlt esővíznek köszönhetően jött létre, és páratlan természeti jelenségként kiemelt turisztikai célpont is lett. Nem csak történelmi, hanem ipartörténeti kuriózumnak is számít első Rákóczi György erdélyi fejedelem ágyúöntő műhelye, amely a folyamatos feltárásoknak köszönhetően egyre inkább a felszínre került a Sárospataki vár kertjében. Az itt talált régészeti leletek felhasználásával egy állandó kiállítás ölthetett formát, mely az érdeklődő elé tárja az ágyúöntés 17. századi munkafázisait. 2006 és 2012 között zajlott le az az ásatás, ami a felszínre hozta az első Rákóczi György által alapított Sárospataki ágyúöntő műhely maradványait. A műhely történeti adatait Décsi Mihály dolgozta föl, tehát elég sok információnk volt az ásatás előtt is erről az épületről. 1631 és 1648 között működött ez a műhely, különböző intenzitással öntetett itt külföldi mesterekkel ágyúkat a fejedelem, általában vagy amikor birtokokhoz jutott és azokon álló várak felszerelése véget volt szükség ágyúra, vagy amikor hadakozott, ugye részt vett a 30 éves háború egyik szakaszában. És ezeknek a maradványait találtuk itt meg a kertben, a műhelyépületet, a műhelyépületben álló bronzolvasztásra szolgáló lánkemencét, és hát magában az épületben, az épület környezetében pedig azokat a leleteket, amikből az ágyúöntés, a bronzágyúöntés különböző mozzanatait lehetett rekonstruálni. Valószínűsíthető, hogy Sárospatakon közel 80 ágyút öntöttek, legnagyobb számban a mezei vagy tábori ágyúk kategóriájába sorolhatóakat. Bár a teljes feltárás önmagában Európa szerte is egyedülálló, a leletanyag egyes darabjai még nagyobb jelentőséggel bírnak ebben a témakörben. Az egyik nyári napon találtunk egy olyan meglehetősen alaktalan, összeégett salaknak tűnő darabot, amit ugye tüzetesen szemügyre vettem, és láttam, hogy hát ebben bizony betűk vannak, de nem akármilyen módon, hanem inverz módon, és amikor egy tükör elé tartottam, aztán később gyurmát nyomtam bele, akkor az első szó, amit ki tudtam olvasni, ez a Rákóczi volt, ugye C-vel írva, és hát nyilván ez egy olyan primér öröm volt, ami valóban a régészek életében nagyon kevés alkalommal adatik meg, tehát egy olyan öntőforma, ágyöntőforma darabot találtunk, mint később kiderült, amin az öntető neve volt olvasható több más szövegrész társaságában, tehát ez az egyik emblematikus lelet, és hát emellett számos olyan tárgy, ami nem is annyira a művészi kiképzése véget, vagy a műtárgy értéke okán, hanem a benne hordozott információ miatt érdekes számunkra, és valójában azt a rekonstrukciós folyamatot segítette, ami ezt a kiállításnak az elkészültét tulajdonképpen támogatta, és hitelessé teszi, azt hiszem, hogy szakemberek számára és a laikusok számára is. Tulajdonképpen itt meglehetősen plastikus módon lehet azt megtudni, hogy a 17. században hogyan öntöttek bronzból ágyút. A kiállítás azt is a látogató elé tárja, hogy első Rákóczi György ágyúöntő műhelye már saját korában is egyedülállónak számított. Nem csak az ahhoz szükséges anyagi forrás előteremtése és az alkalmazott technikák miatt, hanem azért is, mert magas művészeti értékkel is rendelkezik ez a mesterség.